Mutatom a kínai csalás ne továbbját. Itt van egy akkumulátor, amely 12,9 voltos. Beledugunk egy kínai, szintén kínai, hát ilyen bluetoothos modul, amely mutatja, hogy hány volt van a szivargyújtóba. Ez már 12,6 voltot mutat, holott az aksinkban 12,9 volt. De ez legalább mutatja, hogyha változik. És akkor itt van egy még olcsóbb kínai cucc, amely 12,5 voltot mutat. De nekem az volt a gyanús, hogy akár töltött a generátor, akár nem, ez mindig 12,5 voltot mutatott. Hát mutatom, hogy miért. Kihúzom. Szétszedtem. Ezt, ha levesszük róla, itt nem is tud más mutatni, csak 12,5 voltot. Hiszen úgy van a perforáció, hogy 12,5. Hát mondom, mitől 12,5 ez folyton? Ha szétszedjük, és ezt innen kivesszük, akkor látni fogjuk, hogy ez csak egy ablak, amit hátulról megvilágítanak, és ez folyton 12,5 voltot fog mutatni, és itt nincs más, mint két LED, amely vörösen világít. És így lesz az aksid neked mindig 12,5 voltos. És a generátorid is mindig 12,5 voltot fog tölteni, ha ezzel méred. Na ezért ne vegyetek kínai vackot.